Na, szevasztok! Ez egy bejelentő videó 5, most védesen benti. Igen. Na, hogy holnap elmegyünk buliba, hát nem buli, jó, mindegy, egy ilyen kis partira, igazából disznóvágás, mindegy. És ezen foglalkozom, hogy elviszem az RC automat, a bagit elviszem. És csinálok egy videót. Most lesz egy ilyen kis csíra gyerek. Fényt. Egy nem is az, hogy lehetne. Hát, hogy jobb így, vagy így, megy, melkosan a világít. Így is szerint jó. Jó, van egy. És azon hiszem, hogy legyen a videó, és hogyha hát most még este tudok megnézni a videómat, akkor leírásba kérek szépen, írjátok le. Legyen a... Ja. És akkor lesz egy ilyen kis hercézés. Már be is pakoltam mindent hozzá. Meg persze vettem egy új fülhallgatót, nagyon faszom. Meg hogy az, hogy aki kopizott ja, azt mindjárt mondom, a reakció videó 4-ben mit mondtam, hogy a reakció videó, bocs, bejelentő videók, mert kihúzom a fülhallgatót. Na, hogy a effekt videót ugye kopizták, és hogy azt hiszem tudja, hogy ő kicsoda, tudja, hogy rágondoltam. És ha megnéztem ezt a videót, akkor légy szíves, az leírásba, vagy hív fel, vagy valami. Jó? Nem akar megnevezni az ember, de szerintem találkozhatok vele a YouTube-on simán. Hát nincs benne, nem simán, nincs egy videója. És nem mondom el, majd megkérdezem, hogy elmondhatom-e. Nem akarok itt most neveket mondani, értek, hogy ő volt. Hát, ja. Hú, de sötét lesz hirtelen, basszus. Ja. Így jobb, nem? Na, hogy jobb. Igen. Meg bármit kérdeztek, és akkor azt kérdez felelek. Bármit lehet. Küldették EC-s videókat, amiben reakció videót csinálok. Vagy olyan EC-s videót, hogy véleményt kértek, hogy vajon szerintem az jó vagy nem jó, vagy ja. Hoppá, most ezt mondom, na, milyen jó ez is olyan, mint ez. Ja. Na, szóval, igen. Más videó lesz, most ez így igazából csak egy sima rajzfizet, de az lesz, hogy megtervezik benne az RC pályát a versenyhez, mert még nem dölt el, hogy mi az, hogy lesz. Mert lehet, hogy elmegyünk Gödre egy pályára, vagy lehet, hogy így Pészek lesz, hogy csinálunk valahol egy pályát, vagy ilyesmi. Igen. És meg ugye a kocsi az a szar, mert ugye ütköztünk a Hodák Mátéval jó nagyot, amit nem videóztunk le sajnos, mert ugye nem videózunk úgyse, ez semmi különösebb, nem videózunk. Hát de aztán nem videózunk, olyat ütköztünk, hogy nekem így a bal első kerék az így konkrétan leszakadt, úgy a differenciál műtől leszakadt kb. És akkor már lettek új alkatrészek, de még rossz, meg az alvázba is tört egy darab, meg a... Hú, baszki, hogy hívják azt. Semmit eszembe, nem baj. Abban is tört egy darab, és nem egy darab, hát az el van törve, ahogy csatlakozik az alvázhoz. Na és ugye, hogy most így már tökre van nagyobb az alváz most, lehet, hogy fogok venni egy fémalvázat, vagy alumínium, vagy tököm tudja, miből van az. Titán, nem?
És igen, csak összegyújkaszni. Azt a videót még nem töltöttem fel. Oké. Most látom, most nem töltöttem fel egy videót. Igen, és még azon gondolkozom, hogy igen, ezt akkor nem tudom, egyszer is írjátok le kommentbe, hogy hiszem leírás mondtam egy csomószor, ne leírásban tudjátok leírni kommentbe. Bocs, eddig amit mondtam, leírásban az komment, jó? Mert nem tudom, félrebeszélek most. Kicsit beszélek hangosabban? Igen, beszélek hangosabban, de sem értem, mit mondok. És igen. Hol tartottam? Bazd meg. Igen, hogy igyekszem egy kicsit kevesebbet káromkodni videóba. Igen, na, hogy majd írjátok le a kommentbe. Ugye gyorsabban. Egyszerűen már hamarosan megy az ideje, hogy megvegyem az új autót. Vagyis a szülinapomra megkapjam. És írjátok le a leírásba. Bazd meg. Kommentbe. Beüssétek le az oldalt, és írjátok le, hogy van ez a, mit mondtam, ilyen full terepautó, milyen meredekén, ilyen fölmegy. Várjál. Hát, igen. Jön, és hogy az olyan tök jó, csak lassú nagyon, ilyen 20-30-al megy. Vagy pedig egy 1/10-es Amax autót, ami kicsit ilyen terepesebb, dupla rugós, olyat is lehetne. Dupla rugós, és vagy egy olyat venni eleve brushless motorral. Én fogok hatni egy új töltőt is, és akkor nem gazdag a dolgaim, és azt légy szíves, írjátok a kommentben nekem, hogy mi véleményetek, szóval, hogy mit szeretnétek. Tudjátok, nézzem ezt így, na, valamennyire ti döntitek el, néha leszarom, hogy mi a döntésetek, de azért kíváncsi vagyok, szóval nem tudom, én nem tudom még, hogy mi. Meg azért olyan sok nézőm nincsen, általában olyan 15-20 szokott lenni, jó, annyi nem. 5-7 néző szokott lenni, aki nem úgy nézni szokott, de feliratkozóból csak nekem még 2 van, azt hiszem már minden igaz. Igen. Na, de hosszú már ez a videó, mióta beszélek nektek. Nem, és van az egy ilyen. Ugye a Hodák Máté az videójában volt az első videójában, hogy milyen első bejelentő videó. Ha bazd meg, lekopiztad, az se kopi. Jó van, elmondom. Hodák Máté kopizott. Jó volt az is. Most azért bizony bejelentő videó, az is ugyanúgy írja le, mint én, hát bazd meg. A picsába. Na. Fú, meg írt nekem valaki ilyen izét, nem tudom, hogy szerezhet meg a számomat, fogalmam nincs ki a picsa vagy, de írtad azt, hogy wasabi kihívás, hogy egyél meg mi az? Hogy hívják ezt a pici kanálat, várjál? Ez a pici kanál, hogy hívják? Kis kanál van, mindegy. Kis kanál mondjuk. Kis kanálnyi wasabi tegyél meg, hát igazából az ilyenket nem érdekel, az ilyen kihívás videó, nem, az nem érdekel, de nem hiszem el. De akkor megcsinálom a kedvéért, de több kihívás, a citrom kihívásos, meg a wasabi, hát akkor ez a 2, az kész, jó? Igen. És hogy Hodák Máté, légy szíves, ne kopizzál, mert ez nekem szar, hogy így elkezdtem videózni, aztán te is elkezdtél videózni, aztán ugyanaz a névvel lekopizza, az nekem így kurva szar, konkrétan. Fú, nem tudom, hogy ilyen kisépolni ezeket a szar szavakat, csúnya szavakat. Én is tudok beszélni, mi? Hát, mit? A rohadt Hát igen, szóval ezek vannak most.
légy szíves, ha megnézitek a videót, minél gyorsabban kérlek szépen titeket kommentbe írjátok le nekem az autóról véleményt. Nem tudom. Disznóvágásból levideózok egy részletet. Bár nem tartozik az elcélzés, ezzel nem baj. Nem értettétek, fogadjunk, hogy mit mondtam, hogy nem tartozik az RTZ-hez az, hogy levideózom a disznóvágást. Azt nem videózom, mert az olyan ronda. Akkor reggel majd úgy lesz, hogy csinálunk egy videót, meg korán kelünk. Kicsit jó, az nem annyira nem, ilyen fél 5-kor fölkelünk, és 5-kor már elindulunk. Vagy ott leszünk, nem tudom. És akkor majd egy olyan korai reggeli videót majd csinálok, én meg hogy begyünk a kocsiba. Azt úgy külön majd fölteszem. Azt a rohadt. Igen. És aztán az egy ilyen külön egyszerűs videó, ami ugye... Jó van. Fú, ma hosszú ez a videó. Na hát, akkor legyen vége. Köszönöm szépen a figyelmet, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, fel is iratkozhattok. Szia!